Melyik az? Ja, hát ez nehéz matematika az. It's called, trigonometry. Megcsinálsz a kerékcserét? Ez bonyolult. 500 kilométeres autóverseny. 5 kerékkel indult. Ha? Kerék. 4 volt az autón, egyet pedig pótkerékre vitt. Az a pótkerék volt. Azért, hogy mindegyik ugyanolyan mértékben kopjon, az út során cserélgette őket. A pótkereket is. A verseny végeztével hány kilométert tett meg egy-egy kerék? Hát mindez 5 kereket ugyanúgy akarta használni, és egy 500 kilométeres úton egy-egy kerék hány kilométert ment? 100. Ó, nem, mert egyik azt nem egyesével mennek a kerekek. Ez trükkös, ha? Ez nehéz, azt mondja, látod? Bonyolult. Bonyolult. Várjál. Oszd annyi részre a dobozokat, amely szótagból áll a Akkor fölött 400. két neve. 400? Na, nézd meg! Yay! Oszd annyi részre a dobozokat. Ez mi? Ez körte. Kettő. Nagyon jó. De azt mondja, hogy oszd annyi részre a dobozokat, úgy, ahogy csinálta. Szívecske. Aha. Nagyon jó. Ez szerinted ez micsoda? Vész. Váza? Mi az? Hát majdnem a közepén tart a Bianca. Értesem, hogy váza. Nem. De váza. Az váza. Így van magyarul. Kettő. Hát nézzük meg, hogy van. Hány? Váza. Kettő. Vagy szótagoló? Ella. Elefánt. Három. Szóval volna, ha? Melyik a kapcsolás? Színeti. Máti. Szerintem. Cséke vagy. Kezed, de nem jó Jó válasz. megoldás. Ah. Nem nyáron csak.